Ma reggel is jó reggelt kívánok! Ha spanyol muzsikára vágynak, csak Miskolcig kell utazniuk, mert január 18-án este 7 órakor igazi spanyol hangulatot varázsol közönségének a Miskolci Szimfonikus Zenekar. Chabrier, Rodrigo, Massenet és Rimsky-Korszakov spanyol muzsikáit hallgathatják Hollerung Gábor vezényletével és Lajkó István közreműködésével a Művészetek Házában. Másnap ugyanezt a programot már Nyíregyházán hallgathatják a Kodály teremben. Spanyol muzsika után kötelező olvasmány Szombathelyen. Azt mondják Grecsó Krisztián írói stílusáról, hogy mixált mesélő kedve, Móricz érzékeny pontossága és Kródi színes anekdotizmusa is egyaránt benne van. Ha egyetértenek ezzel a véleménnyel, vagy ha éppenséggel vitatkoznának vele, menjenek el a szombathelyi Vörös Sándor Színházba és vegyenek részt egy mai modern író-olvasó találkozón január 18-án este, amelynek vitaindító rétora Lévai Balázs lesz. Irodalom után tánc. Január 30-án 16 órakor veszi kezdetét a Mezőkövesdi Városi Sportcsarnokban a 20. jubileumi Kerkóp Matyóföld Kupa táncverseny. A Tíztánc magyar bajnokságra 40-50 pár érkezik az ország minden szegletéből. Három korosztályban, junior, ifjúsági és felnőtt mérik össze tudásukat a versenyzők, 5 standard és 5 latin táncnemben. A versenyen részt vesz a jelenlegi legjobb teljesítmény nyújtó magyar páros László Csaba és Mikes Anna kettőse, akik a legutóbbi Tíztánc világbajnokságon döntősök voltak. A programokhoz jó szórakozást kívánok, holnap új ajánlatokkal jövök a viszontlátásra.